De hát sziasztok mindenkinek, itt vagyunk az Alexandra csatornán. Most már mindenkinél elmúlt ez a húsvét nap, nálunk amúgy ez tényleg elmúlt már. Nézzetek meg hajamat, most keltem fel az ágyból. És ezt be kell hozni. Tehát néztem ezt YouTube-ét, meg mindent, YouTube csatornákon, tehát most csináljuk meg a hajamat. Valahogy. Elsőben is kell az én különleges fülsű, és még kell a hajbalzsam, mindjárt jövök. Hát ide valahogy felhelyeztem ezt a mikrofont, de hát most kezdjük is el kibontani a hajamat, ami nagyon nem jól néz ki, mert mivel megmostam, és én úgy szoktam, amikor megmosom, nem fűsülöm ki, mert úgy, mikor kifűsülöm, akkor lefekszek, és ugyanilyen, úgyhogy kezdjünk vele valamit. Na, de hát kezdjük is el. Szétválasztani. Így. Úgy nekem göndörhajam van, és ez nagyon nem jó. Mindenki tudja, hogy a göndörhajam nagyon nehéz lenni, de hát valami bevizelek, és teszem rá a balzsamot. Tudjátok, nem szeretem egész bevizelni, mert akkor mindenem tiszta vizes lesz, meg nem jó, mikor egészen bevizeled. És így én szoktam bevizelni, de még egy kicsit kell rajta dolgozni. Szerintem valahogy, nem tudom, hogy de be fogom magamnak fonni. Ezeket a hajszálakat, ilyen nincs hajátok. Ilyen, mint az én hajam, ilyen csúnya nincsen. Ezt mondom magamról. Előtt felgumizmál, már a felét áttettem ide. Addig felgumiztam így. Tudjátok, mit láttam a Lidl-ben? Én láttam egy olyan kefét, ami olyan, mint amivel a szokják mosni az ilyesmi szörnyeget, kb. Amúgy ilyen volt, és olyan volt, avval lehetett fűsülni a hajadat, és nagyon jó volt. Avval olyan jó ki lehet fűsülni a hajadat, és nem kefe, hanem csak olyan itten az izéje, és nagyon jó kifűsülje a hajadat. Azt majd kipróbáljuk, majd megveszem. A kész is befonom, de már nem sok maradt a videóból, úgyhogy sietek. Hogy nagyon borzasztóan néz ki, de ezt csak ti látjátok. De hát mindegy. Most pedig megmosom a fogalmat. A fogpasztát használom, és ezt a fogkefét, mert ez nagyon jó. Mostam a fogamat is, nagyon szép. Tehát most menjünk a konyhába, mivel főzni fogok, de ez a másik videóban. Sziasztok!